Sziasztok! Képzeljétek el, lehetőségem van arra, hogy bemutassam nektek az EasyLex kompressziós zoknit, ami segít mindazok számára, akik ülő vagy álló munkát végeznek, illetve sokat sportolnak, viszeresek a lábaid, este begörcsöl a lábad, bedogad a lábad a sok üléstől vagy utazástól. Tehát ez a zokni abban fog nekünk segíteni, és mutatom is. Én 3 pár zoknit kaptam, úgyhogy mindjárt mutatom az egyiket, amit fel fogok nektek húzni, és meg fogom mutatni. Ezt nézzétek, nagyon jónak tűnik, és mindjárt fel fogom próbálni, és mutatom is. Na és én már fel is húztam az zoknit, nagyon-nagyon kényelmes, és érzem, hogy szorítja el, tehát mintha a vér tényleg úgy áramolna föl a szívem felé, és ez nagyon-nagyon fontos, hogy a vérkeringésünk is ugye jól működjön, de nekem nagyon-nagyon szimpatikus, tetszik, és fog még hozzátok jönni majd beszámolóval, hogy mennyire hasznos volt számomra, és mennyire hatékony. És tartsatok velem majd mindenhol, tehát minden oldalamon, csatornámon, fent vagyok, tudjátok, a YouTube-on, Instagramon, TikTokon, Facebookon, LinkedInen, X-en, Pinteresten, mindenhol megtaláltok Tóth Né Papandrea néven. Hálásan köszönöm, hogy velem tartottatok, puszillak titeket, sziasztok!